Úgy kezdődött a hetünk, hogy hétfőn délután feltörték a YouTube csatornánkat, és még ha csak ennyi lett volna, mert ezt helyreállítottuk, akkor azt mondom, oké, de nem, mert ez folytatódott. Úgy léptetett ki minket a YouTube, hogy sehonnan nem kaptunk semmilyen értesítést, hogy valaki próbálkozna belépni. Nekünk a 2 lépcsős hitelesítő van, hát az alap, hogy telefonszámot kér, hogyha valahonnan be akarok lépni egy új eszközről, de még van egy hitelesítő alkalmazásunk is, amit még szokott kérni. Plusz még ott van, hogy nem vagyok robot, meg minden. És ennek ellenére mindenféle értesítés nélkül egyszerűen csak azt láttuk, hogy mi nem tudunk hozzáférni a csatornánkhoz. És nem csak a One Life Films Evelyn és Lati csatornához, hanem a One Life Films VR játékokhoz sem, ami megint több mint 6000-es csatorna. Gyorsan beléptünk az e-mailbe, hogy kaptunk-e valamit, nem tudtunk már oda se belépni, ami alapján van a csatornáink. Nem találtunk egy értesítésre, hogy valahonnan valamit kaptunk volna. Az a baj, próbáltuk helyreállítani, és akkor kiírta, hogy írjam be a jelszót. Beírtam azt, hogy már megváltozott, nem ez a jelszó. Na, jelszó emlékeztető. Jelszó emlékeztetőt nem tudtam kérni, mivel az e-mailemet is feltörték. E-mailre sem tudtunk jelszó emlékeztetőt kérni. Azonnal, ahogy beléptek, a másodlagos e-mailünket kiiktatták, szóval nem volt másodlagos e-mail. Csatorna visszaállító lehetőség van, és akkor végig kell menni ilyen pontokon, mindenféle információt ki kell tölteni, és Evelynt valahogy beengedte a rendszer, és akkor én már csak annyit vettem észre, hogy Evelyn mutatja a telefonszámokat, mert azonnal lecserélték a telefonszámainkat is. 2 teljesen idegen telefonszám volt már beregisztrálva, az e-mail címek azok is már le voltak cserélve. Szóval Evelyn valahogy visszatudta azokat azonnal változtatni, és akkor így sikerült visszaszereznünk az oldalt. És azt hittük, hogy oké, akkor ennyi volt, egy olyan fél óra nem telik el, elkezdtük minden jelszavunkat mindenhonnan megváltoztatni, mert ehhez az e-mailhez hozzá vannak bankkártyáktól kezdve, mindenféle személyes információ, adat, minden elérhető ezeken keresztül. Mivel van YouTube előfizetésünk, így a kártyánk is be volt regisztrálva ide. Tudtam, hogy valahogy vissza lesz ezt állítani előbb-utóbb, de az nekünk mind kiesés, ideg, ha nem haladunk a munkával. 5 napja csúszok egy videóval, amit már rég elkezdtem volna, és egyszerűen nem bírom befejezni, mert annyi dolgunk volt ezzel, utómunka, hogy biztosítsunk mindent. Hétfő estétől most péntek este van, és még folyamatosan csak ezzel foglalkoztunk, hogy mindent tisztává tegyünk és rendezetté. Azért is lepett meg minket ez nagyon, mert mi nagyon durván odafigyelünk a biztonságra. Soha nem adunk ki jelszót, soha nem adunk hozzáférést senkinek. Soha nem lépünk olyan oldalakra, amik veszélyesek lehetnének, és ezek mind vírusírtóval ellenőrzöttek. Hát eddig így ingyenes vírusírtóink voltak. Most fizettem elő egy vírusírtóra, ami a legnagyobb, mert ez most így nagyon tetszik, a jelszavakat is levédi, meg minden. Remélem nem lesz gond vele. Az a lényeg, hogy lecseréltük minden jelszavunkat, amikor átállítottunk minden jelszót, akkor jött egy értesítés, hogy Németországból megpróbálnak belépni. Szóval ők a sajátukkal, az új megváltozott jelszóval még egyszer megpróbáltak belépni, de arra már küldött értesítést, mert addigra már mi visszacseréltük a telefonszámokat. Szóval ők még utána is próbáltak kapcsolódni a YouTube-hoz. Nem tudjuk, mi lehet a céljuk. Ilyenkor több okból lehet ez, hogy megpróbálják feltörni. Én arra gondolok így utólag, hogy a hónap elején volt egy videónk, elég népszerű lett, úgy mondjam, hát pár hét alatt, 2-3 hét alatt 9 millió nézettséget megcsinált ez a short videónk. És én arra gondoltam, hogy itt kelthette fel valakiknek a figyelmét. Ez a videó külföldre is elért nyilván 9 millió nézettségnek, külföldieknek kezdte el dobni, mivel nyelv nélküli volt. És szerintem itt találtak ránk ezek a hackerek, vagy nem tudjuk, hogy kik ezek. És a másik az, hogy miután befutott ez a videó, elég sok megkeresést kaptunk, azoknak írok csak vissza, hogy látok, hogy tényleg stimmel, vagy magyar, általában amikor tényleg magyar utána nézhető, jobban utána tudsz nézni egy magyarnak, akkor nyilván arra vissza lehet írni, de mondjuk egy külföldinél brutál nehéz utána nézni, hogy kik azok, mik azok. Nekem a ChatGPT szokott segíteni utána nézni, meg megnézni, hogy biztonságos-e, tényleg népszerű-e, világhíres, meg minden. Ugyanezt történt most is, hogy utána néztem. És ez a cég, ez olyan brutális volt, mint egy legnagyobb üzletláncnak a weboldala. Ránéztél, és látod, hogy egy az egyben olyan minőségi, hogy erre nem mondanád meg, hogy kamu. És mai napig valószínűleg ez igaz is, és az történhetett, hogy őket is meghekkelték, és az ő domain nevükkel küldték az e-mailt. Mivel olyan címekre, hogy Gmail, vagy Hotmail, vagy meg ezek a magánjellegű e-mailek, ilyenre alapból nehéz komolyan venni,
mert ezek valószínűleg nem cégek, hanem kamuk. Szóval azt akarom ebből kihozni, hogy mi nagyon odafigyelünk, hogy minden biztonságos legyen, és nehogy valaki küldjön valami olyan szoftvert, ami meghekkeli a gépünket. És valószínűleg ez történt, mert ezek úgy szoktak működni az ilyen megkeresések, hogy PDF dokumentumba leírják, hogy milyen tervük van nekik, hogy miért mit tudnak ajánlani. Egy az egybe olyan volt, mintha valódi lenne. Szóval az első üzenetre visszaírtam, oké, érdekel, de küldjék el a részleteket. És akkor elküldték ezt az e-mailt, én megnyitottam, és volt benne a 4 videó, meg egy PDF dokumentum. Egy az egybe PDF dokumentumnak nézett ki, nem tudok különbséget mondani az igazi és e között. És akkor meg akartam nyitni, és csak egy ilyen üres weboldal jött be, mint mondjuk egy ilyen Google felület, csak 0 kép. És akkor utána így kilépett. Szóval a böngésző jött be üresen, és utána így eltűnt. És én is azt hittem, hogy itt is terméket akarnak adni, mert ilyen asztalokkal foglalkoztak, hogy ilyen brutális, ilyen számítógépes játékasztalok, meg ezek a szék, ilyen skorpiónak kinéző szék, és ahogy így felkunkorodik a skorpiónak a farka, itt monitorok vannak előtte. És ilyen gaming széknek hívták, azt hittem, hogy ilyeneket akarnak adni cserébe a videóért. És akkor elküldték az ajánlatot, és akkor mondom, PDF-ben biztos benne lesz ez, hogy egy ilyenért cserébe mondjuk mennyi videót kell, mondom, biztos fognak kérni egy jó pár videót, mert drága egy ilyen. És akkor itt jött az, hogy ők ajánlanak pénzt, nem is keveset, a felét odaadják előre, a felét meg utána. Amire nem is számítottam, mert én fúra biztos voltam benne, hogy csak terméket akarnak adni. Mert általában akik így megkerestek és valódiak voltak, akikkel úgy foglalkoztam, és azok mind termékkel csináltuk, hát aminek már úgy van érdemes megcsinálni a videót. Igazából amikor nyitottam meg, lefuttatta a gépem, és azt mondta nekem a vírusírtó, hogy nincs veszélynek kitéve, ezt meg tudom nyitni. És akkor utána mondom a ChatGPT-nek, mondom, hogy lehet az, hogy nem ismerte fel a vírusírtó. És akkor mondja, hogy hát azért, mert valószínűleg egy átszázott vírus. Na mondom, nyilván akkor minden vírus átszázva fog jönni most akkor ennyi erővel, akkor soha semmit nem tud egy vírusírtó kiszűrni. Jó, mondjuk lehet, hogy azért, mert ingyenes volt, de elvileg az ingyenesek is kiszokták szűrni. De most már muszáj voltam jobban védeni a dolgainkat, mert most már így van értéke azért a csatornánknak, úgyhogy most már előfizettem. Ja, muszáj megvédeni az adatainkat, meg a gépemet. Most formáztam le tegnap előtt a gépemet, és mire mindent ugyanúgy visszatelepítek, ahogy volt, rengeteg. Csak a Premiere Pro-ba a beállítások, mondjuk azt elmenthettem volna. Mindegy, csak magába a megszokott elrendezésem, a megszokott fájlok, kell a gépnek a jó működéséhez, hogy ugyanúgy tudjam használni, mint előtte. Hát az rengeteg idő. Hát még most 2 napja telepítettem újra a gépet, és még mindig, még ezt se telepítettem, még azt se telepítettem. Rengeteg idő elmegy. Az egész hetem erre ment el. És az a lényeg, hogy azt hittem, hogy most már van vírusírtóm, most már van újra telepített gépem, új jelszó mindenhol, azt hittük minden visszatér, és akkor tegnap este így próbálok belépni a Facebookomba, és azt írja, hogy ki vagyok tiltva. Mondom, hogy ki vagyok tiltva. Alig használom a Facebookot, csak néha felmegyek, görgetek egy kis sorcokat, vagy megnézek valamelyik ismerőseknek, hogy miket posztoltak, de így kb. Ilyen 5 percet használom naponta, de akkor se rakok ki semmit, szóval semmi olyat nem csináltam, amiatt kitilthattak volna. A másik az, mivel hazaköltöztünk Amerikából, mindent át kellett változtatnunk magyarra, és azt tudni kell a Facebookról, hogy a customer service-zel lehetetlen kommunikálni. Egyszerűen nem lehet elintézni semmit a Facebookon. És akkor megvettem a kék pipát, és abban én még most benne voltam. Szóval még kék pipám is volt, amivel beazonosítottak, személyigazolványa mindennel, hogy hitelesen az enyém a felhasználó. Szóval ezért nem is értem, hogy dobhatnak ki szó nélkül, egyik pillanatra másikra, kérdés nélkül, vagy semmi bizonságot nem tettek, hogy az én voltam-e, holott láthatják a rendszerből, hogyha ki tudnak dobni, hogy valahonnan máshonnan kellett valakinek bejelentkeznie, és úgy történt valamilyen szabálysértést, ami miatt kitiltottak engem. Mai napig nem tudjuk, hogy hát tegnap történt, nem tudjuk, hogy tiltottak ki, most este se aludtam. Most is itt van, hogy éjfél van, de nem most se fogok aludni, mert egy az, hogy sok dolgom van, 2 az, hogy tiszta ideg vagyok, hogy vajon meddig folytatják, és ez most történt konkrétan, mert tegnap délután úgy kezdődött, hogy jött egy értesítés, hogy visszaigazolt egy ismeretlen, számomra ismeretlen ember, visszaigazolta, hogy ismer. Mondom, én ilyet soha nem jelöltem be ismerősnek, egy srácnak voltak a fényképei, de látszott, hogy nem magyar, ilyen spanyolszerűség lehetett,
és egy ilyen nőies, átlagos, ilyen kitalált, ez fantázia neve volt, és látszott a profilon egy pár kép volt, ez a tipikus kamu oldal. És akkor fogtam egyből, le is tiltottam a csatornámról, hogy őt nem is ismerem, vagyis hát, hogy levegyem, hogy ne legyen ismerősöm, mert mondom, ez nem tudom most, vagy véletlenül kattintottam egy ilyenre, valami kommentolvasás közben, vagy valami történetet, ezzel se foglalkoztunk úgy komolyan, csak így kitöröltem. És rá egy 5 percre már be se jött az oldal, meg kitiltottak. Aki feltölt a csatornámat, az vagy elkezdett valami olyan dolgokat csinálni, ami miatt kitiltottak, ez még a jobbik eset, hogy kitiltottak, mert így legalább ő se tud hozzáférni, és nem tud vele kalózkodni, meg nem tud vele csinálni dolgokat. És az a durva, hogy ilyenkor egyfajta helyreállítási lehetőség van, mivel össze van kötve az Instagram fiókkal, ezért az Instagram fiókkal be tudnám jelenteni ezt, de mielőtt, most visszanéztem, hogy 20 pár órája, ők eltávolították, hogy összecsatolva legyen. Ők tudták, hogy nekem ez az egy lépésem lesz, hogy az összecsatolt csatornával fel tudok lebbezni, de ők ezt eltávolították, mielőtt letiltottak. Szóval nekik az első dolguk volt, hogy onnan is eltávolítsanak minden telefonszámot, e-mailt, és ők is úgy léptek be, hogy a kétfaktoros hitelesítésről semmit nem kaptam, és semmilyen e-mailt nem kaptam, és semmit. Mindent meg tudtak változtatni azonnal. Szóval ezért mondom, hogy ez egy hülyeség ez az egész. Ha fel akarják törni, úgy is fel fogják törni. Lehetsz 8 rétegű hitelesítéssel is. És mindenki mondja, hogy jó, de 2 lépcsős kell. 2 lépcsős, 10 lépcsőset is feltörik, ugyanúgy. Sőt, ha beütöd a következő jelszót, már szerintem azt is tudják már akkor. Azt se tudom, hogy egyáltalán most nézik a monitoromat. Na és akkor már most új bankkártyát kellett kérnem, mert ki tudja, hogy mihez férnek hozzá, meg mit tudnak már uralni, mert már most ilyen új lenyomott, meg én már abba se hiszek, mert azt is leveszik ugyanúgy. Bármit, hatalmas nagy veszélybe vagyunk, mert egyszerűen ezzel ellen nem tudsz mit tenni, és egyszerűen csak azt veszed észre, hogy nincs hozzáférésed ehhez, nincs hozzáférésed ahhoz, de rendesen elveszik a full személyazonosságodat, és még a nevedbe ki tudja, miket tudnak csinálni. Mert hogy valamikor befényképezted a személyigazolványodat, vagy bármit, szerintem már még ahhoz is hozzáférnek lazán, hát miért ne férnének hozzá? Ha ilyen brutális jelszavakhoz hozzáférnek, amiket én megadtam. És az a durva, hogy teljesen más jelszavam volt már a Facebookon, és ahhoz is hozzáfértek 2 nappal azután, hogy feltölték a YouTube-ot. Úgyhogy már meg volt változtatva minden. Még ez az applikációm is van, ami generál kódot, amivel vissza tudom igazolni, hogy én vagyok. Azt se kérte nekik, érdekes. Úgyhogy egyszerűen most olyan tanástalanok vagyunk, hogy mi történt. Na és ezután, hogy az enyém már elérhetetlen lett, Evelynnek az e-mailjére, ami megint egy teljesen más e-mail, teljesen más jelszóval, elkezdtek jönni a próbálkozási kérelmek, hogy próbálkoznak belépni. Már valószínűleg ott kitörlik azokat az üzeneteket, amit nem akarják, hogy lássunk. Teljesen uralnak mindent ilyenkor. És a másik az, hogy most utána lefeküdtünk este, reggel kelek fel, és látom, hogy hajnal 2 óra valahány perckor még 2 próbálkozás volt az e-mail címem feltörésére. Ilyenkor már most mit lehet csinálni? Én már tisztítva vagyok, 5 percenként nézegetem már a telefonomat, hogy vajon mit akarnak feltörni, vagy miben nem tudok belépni. Én, ha egy új telefonon be akarnék lépni, és úgy, hogy meg tudom a jelszót, nem tudok belépni jelszó felhasználó névvel, mivel mindenféle lépcsős megerősítések kellenek. Én most, hogyha elmondom nektek a felhasználó jelszavamat, nem tudtok belépni, mert kér megerősítést. És ezek minden be tudnak lépni úgy, ahogy vannak. Hihetetlen. Az első jelzés az jött, hogy Angliából volt a feltörés, mert egy angliai számok voltak megadva. Utána, ami próbálkozás volt, az már Németországból volt. Most amúgy Amerikában is egyre nagyobb veszélyben vannak, mert ott is egyre több mindent törnek fel. És egyszerűen már 4 napja tényleg nem alszok emiatt, mert azt nézem, hogy mikor mit törnek fel, és egyszerűen oké, hogy nem történt anyagi kárunk most még, reméljük nem is fog, mert most lemondtam a kártyámat, már az is gondolom alapból, már az is pénzbe kerül, hogy új kártyát csináljak, meg az utánajárás, az idő, rengeteg pénz az idő. Most ezeket vizsgálja a Google, mert ott csináltunk egy olyan feljelentést, hogy majd, hogy nem teljesen ilyen hivatalos, ilyen büntetőjogi felelősségem tudatába kellett aláírni dolgokat, meg minden, a Google-nél, plusz a YouTube-nál is megcsináltam, szóval most mind a 2 helyen, külön szálon, nem is tudják, hogy én itt is, meg ott is csináltam, bejelentettem mind a 2-n, mert a másikon, a Google-nél, ott még az e-mailt is bejelentettem, plusz azt az e-mailt is, amire meg volt változtatva az e-mailünk, mert azt is láttuk. Szóval mindenről van fényképem, meg leszcreenshotoltunk mindent képernyőfotóval, szóval hogy tudjunk mindent mutatni. A dokumentum is megvan, ami
amit véletlenül megnyitottam. Azóta sem mertem még egyszer rákattintani, hogy ezt most én néztem be, vagy az tényleg kamu, de én majdnem nem 100%-ig biztos vagyok benne, hogy az volt az. Mert az pont előtte volt, és reméljük nem is lesz második rész ennek a videónak, valószínűleg lesz, mert hogyha megengedik, hogy nyilvánosságra hozzam, hogy milyen oldal volt és kik voltak, és hogyha kiderül, hogy tényleg ők voltak, akkor azt nyilván azt megcsinálom videóba, hogyha adnak engedélyt rá, de addig nem teltem. Úgyhogy most ez van, most csúszunk mindennel, reméljük most már nagyjából helyreáll minden, de ez is annyira friss, hogy tegnap próbálták megint, sőt, mire felkeltem, megint hajnal 2-kor volt egy próbálkozás. És egyszerűen, mintha nem akarnának leállni, és az a durva, hogy ezek különböző akkontok, és különböző felhasználó nevek, különböző jelszavak, és minden más. És átmentek, mint hogyha kifejezetten a mi fiókjainkat akarnák megcélozni. Vagy egyszerre szereztek meg mindent, de az se lehet, hogy egyszer minden jelszót megszereztek, mert nem is tudom, hogy van-e ilyen, hogy egy helyen van minden nekünk. Annyi jó hír van az egészben, hogy most már így tudjuk, hogy a YouTube-ra arra lehet számítani. És most azt mondom, hogy ha velem megtudják, akkor egy átlagos felhasználóval, úgy mondom, hogy ne legyek beképzelt, azzal simán átverik. Mert egy ilyen dokumentumot, hogyha ilyen térben dolgozik az ember, akkor meg kell nyitni egy PDF dokumentumot, olyan nincs, hogy nem tudsz megnyitni. Pláne egy olyat, amit majdhogy nem biztosra vélsz, hogy az tényleg valódi. Már pedig én majdhogy nem biztos voltam benne, sőt meg voltam győződve, hogy ez valódi oldal, mert annyira minőségi volt, de hát most a ChatGPT-vel beírod, hogy csinálja neked egy weboldalt, legenerálja neked a kódokat, és csak be kell raknod a WordPress-be, és már akkor meg is van a weboldalad. Olyan profi, hogy nem mondod meg, hogy ez egy 10 000 forintos weboldal, vagy egy 5 millió forintos weboldal. Mert olyan minőségére megcsinálják. Akarok is róla majd videókat csinálni, hogy mekkora nagy veszélybe vagyunk most már. Valaminek kellene lennie, ami bebiztosítja a magyar embereket, hogy ők nem kaphatnak ilyen feltörést. Csak az a baj, hát a kormányok is ugyanúgy a kormány gépeit is feltörik. De nem csak Magyarországon, Amerikában is sorra törik fel most a nagy cégeket, és egyszerűen nem tudnak ellene mit kezdeni. Na most képzeld már el, hogyha ők nem tudnak, ezek a milliárd dolláros cégek nem tudnak mit kezdeni ezek ellen, és váltságdíjat kérnek meg minden, akkor én mit tudjak csinálni a kis Gmail-emmel, meg a YouTube oldalommal. Mondom, hogy ez jó pont, hogy a YouTube az tényleg nagyon profi, nagyon gyorsan vissza lehetett intézni. A Facebookról szerintem arról már le is mondok, a Facebook oldalomról, a személyes oldalamról, mert szerencsére még a videó megosztó az megvan, Evelynnek az oldalával összekötve, ahhoz még hozzáférünk, de nem lepődök meg, hogyha már holnap ahhoz se férünk hozzá. Hiába megváltoztattunk megint mindent, nem tudunk mit tenni. Ha az reggelre nem lesz elérhető, egyszerűen nem tudunk mit csinálni. Rendőrséghez se tudunk menni, mert mit csinálnak? Az égvilágon se. A Google nem fog tudni csinálni semmit, a magyar rendőrség se fog tudni csinálni semmit, pláne, hogy nincsen anyagi kár. Az meg, hogy én most egy hetemet erre szúrtam el, senkit nem érdekes, senki nem fogja megfizetni, azt beszívtam. Egész életemben normális kétkezű munkát csináltam. Ez az első pár hónap, hogy megpróbáltunk most kipihenni is magunkat, de én még nagyon bízok benne, hogy még valamit ki tudunk ebből hozni. Nem tudom, tudtam ebből valamit segíteni. Ha megkapom az engedélyeket, hogy megmutassam, akkor abból többet tud tanulni mindenki. Hát mondanám, hogy vigyázzatok a dolgaitokra, meg változtassátok az e-maileket, de semmit nem számít, hogy megváltoztatod-e. Sőt, az se számít, hogy van-e 2 lépcsős hitelesítésed. Én nem tudom, hogy lehet ezen ellen védekezni. Hogyha valakinek van ötlete, az írja meg. Én egyenlőre totál tanácstalan vagyok, hogy tudnék ezzel ellen védekezni, hogy egyszerűen ne törjék fel a fiókjaimat sorba-sorba, és egy hete majd megy ez folyamatosan. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy megnéztétek. Ha valakinek van valami ötlete, akkor írja meg, mert én tényleg kíváncsi vagyok rá most. Ennyire még soha nem voltam kíváncsi kommentekre, mint most. A programot, ami generálja nekem a biztonsági kódot, azt ki tudták játszani. A 2 lépcsős telefonos hitelesítést ki tudták játszani. A jelszóem mindent ki tudtak játszani. Itt már ott vagyok, hogy mit lehet csinálni. Hiába rakok fel a legjobb vírusírtót. Nincs köze a gépemen lévő vírusírtónak, ami egyébként az e-mailekkel már össze voltak kötve. Úgyhogy hamarosan jövünk, bár most már nem tudom milyen videóval, de jövünk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!